Jól mondjak, ha mi gyertek, dicsérjük a hatalmas Istent, mert ő méltó rá. Így van? Jobb egy nap mellette, mint ezer bármerre nélküled. Jobb egy nap a te házadban, mint ezer bármerre a világban. Még egyszer, jobb egy nap. Jobb egy nap mellette, mint ezer bármerre nélküled. Jobb egy nap a te házadban, mint ezer bármerre a világban. Nincsen jobb, mint megtisztulni szent tüzetben. Nincsen szebb, mint mikor hozzám szólsz csendesen. Nincsen más megváltás, más út is megoldás. Jézus, csak te vagy a messiás. És tudom, ezért létezem, hogy életem dicsérjen. Ha rád néznek, meglássanak téged. Ezért nézek rád fel, nekem már más nem kell. Csak formáljon és töltsön be fényed. Jobb egy nap melletted, mint ezer bármerre nélküled. Jobb egy nap a te házadban, mint ezer bármerre a világban. Nincsen jobb, mint megtisztulni szent tüzetben. Nincsen szebb, mint mikor hozzám szólsz csendesen. Nincsen más megváltás, más út is megoldás. Jézus, csak te vagy a messiás. Tudom ezért, és tudom ezért létezem, hogy életem dicsérjen. Ha rám néznek, meglássanak téged, Jézus. Ezért nézek rád fel, ó, nekem már más nem kell. Csak formáljon és töltsön be fényed. Tudom ezért, és tudom ezért létezem, hogy életem dicsérjen. Ha rám néznek, meglássanak téged, Jézus. Ezért nézek rád fel, nekem már más nem kell. Csak formáljon és töltsön be fényed. Csak formáljon és töltsön be fényed. Csak formáljon és töltsön be fényed. Ez a vágy, így van, ez a vágyunk Istenünk. Nincsen jobb, mint megtisztulni szent tüzetben. Nincsen szebb, mint mikor hozzám szólsz csendesen. Nincsen más megváltás, más út is megoldás.
Jézus, csak te vagy a messiás, és tudom, ezért létezem, hogy életem dicsérjen. Ha rám néznek, meglássanak téged. Ezért nézek rád, én nekem már más nem kell, csak formáljon és töltsön be fényed. Csak formáljon és töltsön be fényed. Mutasd meg most dicsőséged, engedj közelebb hozzád. Mutasd meg most a dicsőséget. Nem voltál, velem voltál, körbevettél a kegyelmettel. Láttam kezed, ahogy tesz csodát az életemben, de nem hagytál. Én most is tudom, hogy mellettem állsz, ó szabadító. Ugyanaz vagy, de nem változtál, te nem változtál. Most mégis úgy érzem, hogy elfáradtam, nincs erő az, ami előttem van. Nem új csodát, és nem áldást kérek, majd nekem inkább magadból többet. Téged látni, téged mutasd meg most a dicsőséged. Uram, ez a vágyunk, engedj, engedj közelebb hozzád. Mutasd meg most a dicsőséget. Irgalmas az Úr, türelme hosszú, szeretettel nagy, hűséges. Irgalmas az Úr, az ő türelme hosszú, szeretettel nagy, hűséges. Gyertek még egyszer, irgalmas. Irgalmas az Úr, az ő türelme hosszú, szeretettel nagy, hűséges, hűséges, hűséges. Téged, Uram, látni téged. Mutasd meg most a dicsőséget. Engedj közelebb hozzád. Mutasd meg most a dicsőséget.
Hosanna, Hosanna, Hosanna fent a mennyben. Hosanna, Hosanna, Hosanna fent a mennyben. Teremts bennem új szívet, lássam, amit te, nyisd meg szemeim, hadd szeressek úgy, mint te szeretnél, szeretnél, ó, szeretnél, fájjon az, mi neked fáj, hogy elvégezzem azt, amire elhívtál, hogy készen álljak végül majd előtted. Hosanna, Hosanna, Hosanna fent a mennyben. Hosanna, Hosanna, Hosanna fent a mennyben. Hosanna fent a mennyben. Ó, Uram, szívem, dicsén keresem, téged, Jézusom, kérlek, vezess. Ó, Uram, szívem, dicsén keresek, kedves áldozat, hadd lesz. Ó, Uram, szívem, ó, Uram, szívem, dicsén keresek, téged, Jézusom, kérlek. Ó, Uram, szívem, ó, Uram, szívem, dicsén kereslek, kedves áldozat, hadd lesz. Ezt a fiú, dicsérlek téged. Dicsérlek, ti lányok, dicsérlek, szeretettelé, ahogy arcod ragyog rám, szépségedről ének. Szépségedről éneklünk, ó, hatalmas Isten. Ó, Uram, szívem, dicsén keresem, téged, Jézusom, kérlek, vezess. Ó, Uram, szívem, dicsén kereslek, kedves áldozat, hadd lehessek. Dicsérlek téged, dicsérlek téged, szeretettelé, ahogy arcod ragyog rám,
szívséget énekel. Várom rád, Urunk, a kezeink felemeljük, dicsérjük, a szívünk téged imád, neked szól, mindig mellettünk vagy, hűséged el nem hagy. A jelen léted után sóvárgunk minden nap. Várom rád, Urunk, kezeink felemeljük, dicsérjük, szívünk téged imád, neked szól a hegyeket mozdít, átmozduljon a hegy. Várjuk a jelenléted, mi várunk téged. Mi várunk téged. Te vagy a világ teremtője, ki szívünk ismered, az üdvösség szerzője, ki régtől szerettél minket. Gyere, kedves gyülekezet, várunk rád, Urunk, gyere, mert fel kell lennünk, felemeljük, dicsérjük, a szívünk téged imád, neked szól, halleluja, neked szól, halleluja, neked szól. Várunk rád, Urunk, kezeink felemeljük, dicsérjük, a szívünk téged imád, neked szól, neked szól, halleluja.
before you, Father. Szólj bele az életeinkbe. Speak into our lives. Hisszük azt, hogy te nálad vagyunk a legjobb helyen. We believe that we are at the best possible place with you. És hisszük azt, hogy az a legjobb élet, amit veled élünk. And we believe that the best possible life we can have is with you. És ahogy énekeltük, szeretnénk így rád hasonlítani, Jézus. And as we have sung, we want to be more and more like you, Jesus. Úgy élni a kapcsolatainkat, úgy bemenni a munkahelyre, az iskolába. That's how we want to live in our relationships and go into our schools. Úgy küzdeni a küzdelmekben. And that's how we want to fight our struggles. Úgy örülni az örömben. And rejoice in our joys. Taníts minket élni. Teach us how to live. Mert hiszük azt, hogy ez ad életet nekünk, a körülöttünk lévőknek, a városnak, a szeretteinknek, ennek a nemzetnek. Because we believe that this is what gives life to the people around us, to this city, to this nation. Amen. Ma egy picit rövidebb lesz az alkalom. So today we are having a shorter Bible study. És utána majd lesz lehetőség arra, aki szeretne kis csoportban beszélgetni arról, hogy mi az, amit hallott Istentől ma este. And later we will have an opportunity in a small group to discuss what you have heard from the Lord. De ez mind opcionális. But this is all optional. De szeretnénk teret adni annak, hogy beszélgessünk. But we want to give room so that we can have a chat. Megismerjük egymás gondolatait. So that we find out more about each other's thoughts. Megismerjük egymást. So that we find out who the other person is. De most egy kis rövid üzenet. But before that, a short message will come. És hadd kezdjem egy történettel. And let me start out with a story. Én nagyon szeretem feleségemnek a családját. I really like my wife's family. Igazi példák számomra. They are real examples to me. Nyitott otthon, bárki jöhet, egyenlőként van kezelve. They have an open home, so anybody can come along and everybody is treated as equal. És apósom református lévén sokat szolgált az egyházban, nagyon sok kapcsolata van. My father-in-law, being a reformed, a Calvinist person, served a lot in the church, and he has a lot of relationships És there. történt egy vasárnapi ebédnél, hogy egy lelkész házaspár volt a vendég, mi is ott voltunk. And once it happened on a Sunday that they had a Calvinist pastor couple as a guest. Mély teológiai beszélgetés, mi inkább csak így hallgatói voltunk a diskurzusnak. And we were also there, and they were engaged in a deep theological conversation. We were just listening. De apósom valamiért kiment. But my father-in-law left the room at one point. És ekkor tette fel a vendég lelkész ezt a kérdést, hogy mi az élet két legnagyobb kérdése. And then this guest pastor raised the question, what are the two biggest questions in life? Csend. And then silence followed. Aztán meg a két kérdés az úgy szól, hogy ki vagy és hová tartasz. And then the two questions are, who are you and where are you headed? És mivel apósom nem volt ott, And because my father-in-law was not present, azt éreztem, hogy mintha nekem kéne válaszolni. I felt as if I was supposed to give an answer. Már nem csak az erős pistáltal izzadtam ebéd közben. And I wasn't only sweating because I have taken some red paprika sauce. De tudjátok, hogy miről ismerik fel a jó lelkészt? But you know the prime feature of a good pastor. Felteszi a kérdést, és meg is válaszolja azt. And it's that they ask a question and they immediately answer it. Szóval meg is válaszolt, és nekem nagyon tetszett a válasz. And so this pastor also answered his question immediately, and I really liked his answer. Azt mondta, hogy ő Krisztus követője. He said he was a follower of Jesus. Férj és apa. A husband and a father. És magyar. And a Hungarian person. És József történetében majd egy kicsit erről beszélünk. And this is what we'll talk about a little bit in the story of Joseph. Hogy kik vagyunk mi. Who are we? Szóval ugye ott tartunk Józsefnek a történetében, hogy Egyiptomban élnek már együtt a családjával. So in the story of Joseph, we are at the point where Joseph and his family are already living in Egypt. Jákob, Izrael, az apa, megöregedett. Jacob, Israel, the father has grown old. Készül arra, hogy földi pályafutását befejezi.
And he's preparing to end his earthly life. Szóval magához hívatja Józsefet és a két fiát, So he calls Joseph and his two sons to him. és áldást mond rájuk, Manasséra, Efraimra és Józsefre. And he says his blessing upon them, upon the two sons, Manasseh and Ephraim. És ezt mondja Józsefnek a 48. rész 5. versében. And this is what he tells Joseph in Genesis chapter 48, verse 5. Legyen hát enyém a két fiad, aki Egyiptom földjén születtek, mielőtt eljöttem hozzád Egyiptomba. Efraim és Manassé legyen épp úgy az enyém, mint Rúben és Simeon. And now your two sons who were born to you in the land of Egypt before I came to you in Egypt are mine. Ephraim and Manasseh shall be mine, as Reuben and Simeon are. Szóval magához hívatja őket, megcsókolja őket, megáldja őket. So he calls the two boys to him, embraces them and kisses them. Józsefnek ezt mondja a 11. versben. And this is what he tells Joseph in verse 11. Izrael ezt mondta Józsefnek, nem gondoltam, hogy még meglátom arcodat, és most Isten még azt is megengedte, hogy meglássam a gyermekeidet. And Israel said to Joseph, I never expected to see your face, and behold, God has let me see your offspring also. Szóval megáldja Józsefet, megáldja a két fiút. So he blesses Joseph and his two boys. Viszont azt olvassuk, hogy Jákobnak, Izraelnek a jobb keze nem az elsőszülött fiún volt, But we read that his right hand wasn't on the firstborn boy, hanem a kisebbiken. but on the younger son. És József ezt rosszalja. And Jacob doesn't really like this. Mert ugye akkor szokás az, hogy az elsőszülött fiú, övé a jog, övé az örökség, ő viszi tovább a családi nevet. Because the custom of the time was that the firstborn had the right and the inheritance, and he was the bearer of the family name. De Izrael ezt felcseréli, Jákob ezt felcseréli. But Jacob, aka Israel, reverses this. És József mondja is az apjának, hogy apám, rosszul vannak a kezeid. And he tells his father, like, Father, your hands are mixed up. 9-es vers azt mondja. 19-es vers. Verse 19 says, Apja azonban elutasította, és azt mondta, tudom, fiam, tudom. Ő is néppé lesz, ő is nagy néppé lesz, de kisebbik testvére nagyobb lesz nála, és utódaiból is sok-sok nép támad majd. És így áldotta meg őket azon a napon. A ti nevetekkel mondanak majd áldást Izraelben. Tegyen az Isten olyanná, mint Efraimot és Manassét. Így helyezte Jákob Efraimot Manassé elé. Azután ezt mondta Izraelnek József. Én már meghalok, de Isten veletek lesz, és visszavisz benneteket atyáitok földjére. But his father refused and said, I know, my son, I know. He also shall become a people, and he also shall be great. Nevertheless, his younger brother shall be greater than he, and his offspring shall become a multitude of nations. So he blessed them that day, saying, By you Israel will pronounce blessings, saying, God make you as Ephraim and as Manasseh. Thus he put Ephraim before Manasseh. Then Israel said to Joseph, Behold, I am about to die. But God will be with you, and will bring you again to the land of your fathers. 3 dolgot szeretnék kiemelni ebből a történetből. I want to highlight 3 things in this story. Az első az, ugye, hogy látjuk, hogy történik egy örökbefogadás. The first one is that we see an adoption taking place. Jákob azt mondja, hogy Józsefnek az unokái, a legkorábban született 2 fia, Efraim és Manassé. So Jacob says that Joseph's 2 eldest sons, Ephraim and Manasseh, kezeljék úgy, mint az ő első szülött 2 fiát, Rúbent és Simeon. should be treated as if they were Reuben and Simeon, the firstborn sons. Ezért látjuk Izrael 12 törzse között az ő nevüket, és nem Józsefét. This is why we see them included among the 12 tribes of Israel and not Joseph. És hogyha az akkori kor embernek a fejével gondolkodunk, And if we think with the mindset of the people at the time az örökségről, a családról, az elsőszülöttségi jogról, about inheritance or the right of the firstborn or the family and rights, a vérvonalról, az teljesen más, mint a mai embernek a gondolkodása erről. or about the bloodline, it's completely different from how people think today. És amit látunk ezzel a tettel az, And what we see based on this act is that ezzel a szimbolikus tettel, hogy József újra a családnak a része lesz. through this symbolic act is that Joseph yet again becomes a part of the family Méghozzá kétszeresen. in twofold ways. Miután őt bedobták a kútba.
after he was thrown into the pit, miután eladták, after he was sold as a slave, miután rabszolga volt, miután annyi küzdelem volt az életébe. after he was a slave for so many years and he experienced so many struggles. És most visszakapja a jogot duplán a gyermekei által. And now he regains the right through his children. Hát mennyire gyönyörű ez? How beautiful this is, right? Így kerül be Józsefnek a 2 fia a 12 törzs közé. So that's how Joseph's 2 sons are actually included in the 12 tribes. És hogy kerül be? And how does this happen? Kegyelemből By grace és ajándékba. and as a gift. A 2 fiú már József, vagy Izrael családjának a része teljes mértékben. So the 2 sons are equal members of the family Első szülöttségi joggal. by the right of firstborn És ebben a children. korban ez volt az, ami számított. And at that time, this is what mattered. És ez volt a válasz arra a kérdésre, hogy ki vagy te? And that was the answer to the question, who are you? Kinek a fia vagy? Whose son are you? Kinek a lánya vagy? Whose daughter are you? És itt kanyarodunk vissza arra a kérdésre, hogy ki vagy te ma? And this is where we actually get back to the question, who are you? Mi határoz meg téged ma? What defines you? Bemutatkozásnál ugye elmondjuk a nevünket, When we introduce ourselves, we typically say our names, aztán el szoktuk mondani, hogy hol tanulunk, vagy mivel foglalkozunk. and then we usually tell the other person where we are studying or where we work. És én sokszor nem tudom elmondani egyszerűen, hogy mivel foglalkozom. And very often, I'm not able to actually utter what I do for a living. És tényleg nem egyszerű, a feleségem a mai napig nem tudja, hogy én mit csinálok szerintem. And it's truly not easy. I believe my wife still doesn't know to this very day what I do for a living. Azt szoktam mondani, hogy programozó, de nem programozó vagyok. She always says that I'm a programmer, but I am actually not. Mint Chandler a Jó barátokban. So, De bemutatkozásnál elmondjuk, hogy kik vagyunk, és mi a szakmánk általában. okay, but anyhow, when we introduce ourselves, we typically tell our names and what we do for a living. És ma sokszor a korszellemben úgy határozzuk meg magunkat, hogy mit csinálunk mi. And very often, when we introduce ourselves these days, we define ourselves by what we do. Hogy milyen teljesítményt nyújtok. And what performance, what achievements I have, Hogy mi van az én diplomámban. or what's on my diploma, Mi szerepel a LinkedIn profilon. or what's on my LinkedIn profile, Mi az, amit elvégeztem. what I have completed. És ezek jók. And these things are all good. És felelősségünk van abban, hogy amit kaptunk, azt használjuk is, és kihozzuk belőle a maximumot. And it's our responsibility to make the most of what we've got. De nem ez határoz meg. But this is not what defines us. Vagy ha igen, akkor van egy rossz hírem. Or if it is, then I have some bad news. Hogy ez el fog múlni. It will pass. Ez meg fog törni. It will crumble. Ez el lesz felejtve. It will be forgotten. Meg lesz haladva. It will be surpassed. Meg lesz kopva. El fog tűnni. It will fade. It will disappear. És nagyon fontos az, hogy milyen alapra építjük az életünket. And it's really important what foundation we build our lives on. Krisztus követésében az a jó, hogy ő egy biztos alap. The good thing about following Jesus is that he is a sure foundation. És bármilyen változás is jön az életbe, a szakmánkba, And no matter what change comes along in our profession, a képességeinkbe, or in our abilities, vagy a lehetőségeinkbe, or our opportunities, az ő benne való identitás biztos alapot ad minden körülmények között. our identity in him provides a sure foundation under any circumstances. Hogy én elsősorban Krisztus követője vagyok. That I am first and foremost a follower of Jesus Kegyelemből. by grace. Pont úgy az örökség része, mint Efraim meg Manassé kapta akkor. And just as Ephraim and Manasseh, I am a part of the inheritance. A második dolog, amit kiemelnék, And the second thing I want to highlight amit Jákob mond a halálos ágyán, is what Jacob tells on his deathbed. visszatekint az életére. He looks back at his life. Azt mondja, Isten, aki pásztorom volt egész életemben. He says, God, who has been my shepherd all my life. Nem olyan rég találkoztam pásztorokkal. Not long ago, I actually met some shepherds. Erdélyben csobánokkal.
I was in Transylvania, and there I met a special kind of shepherd called. Tavasszal fölhajtják az állatokat a hegyre. So this kind of shepherd actually takes the animals Ősszel. up on the mountain in the spring, Ősszel meg le, and in the fall they come down. az idő alatt pedig ott vannak velük. And in the meantime, they are there up on the mountain. És lehet ilyen félig városi gyerek révén nekem milyen romantikus képen volt a pásztorokról. And because I am a city dweller, I had some romantic notion about shepherds. Hogy ezek ilyen gyengéd, That they are kind of gentile people. ilyen rózsalelkű, And they are, yeah, szép beszédű, nice, eloquent speaking. ilyen kifinomult lelkek, They are sophisticated, már angyalok szinte. tender-hearted people, almost like angels. De hogyha találkozol ezekkel a csobánokkal, But when you actually meet these shepherds, the choban people, ezek nagyon kemény emberek. they are really tough guys. Ezeket megedzette a természet ott fenn a hegyen, a havasokba. Nature has actually toughened them up in the mountains. És nem csak szép szóval irányítják azokat az állatokat. And they don't only guide the animals with gentle words. Oda is suhintanak, hogyha az állat elkóborol. They sometimes crack a whip on people if the animal goes astray. Még oda is szólnak valami nem túl szépet, magyarul meg románul is. And sometimes they use not the nicest of words in Romanian as well as in Hungarian. És nem azt akarom mondani, hogy Isten egy csobán lenne. So with that, I do not wish to say as if God was such a shepherd, a choban shepherd. De Isten egy jó pásztor. But God is a good shepherd. Egy olyan pásztor, aki gyógyít. A pastor who heals. Egy olyan pásztor, aki egyben helyre is állít. A pastor who restores. Aki egyben fegyelmez. A shepherd who disciplines. Aki megenged olyan dolgokat, amiből tudunk tanulni tőle, belőle. A shepherd who allows things to take place in our life from which we can learn our lessons És from him. És nekünk keresztényeknek az a reménységünk, hogy van pásztorunk. And we as Christians have this hope that we have a shepherd. Mert ha nem lenne, mit csinálnánk? Because if we didn't have one, what would we do? Mit csinál az a nyáj, akinek nincsen pásztora? What does a flock do who is without a shepherd? Elkóborol, elszéled, elviszi a medve. They go straight, they walk away, and they are taken by some bear. És ez igaz az életünkre is. And this is true to our life as well. Hogy ha nincs mihez, vagy inkább azt mondom, hogy nincsen kihez tartani magunkat. That there is no benchmark, nothing to meet the standard to. Nincsen valaki, aki vezetne minket. There is nobody to guide us. Akkor elvesztünk. And in that case, we are lost. Képzeld el magad az erdőben. So imagine yourself in a forest. Egy nagy kerek erdőben mindenféle turista jelzés nélkül. You are in a deep forest without any tourist trail. Hát nehéz lenne kitalálni belőle. So it would be rather hard to find your way out. Ha voltál már egy igazi nagy erdőben. If you had ever been in a deep forest. És a nagybetűs élet az olyan, mint ez a nagy erdő. And life with a capital L is like this deep Hogy forest. meg annyi hely van, ahol el lehetne veszni. There are many places where we can get lost. De a reménységünk az, hogy van pásztorunk. But our hope is that we have a shepherd. És hogyha megnézed Jákobnak az életét, And if you look at Jacob's life, akkor Jákob élete tele volt bűnökkel. then you can see that Jacob's life was full of sins. Tele volt rossz döntésekkel. It was full of bad decisions. Tele volt Istennel való harccal. And it was full of fights against God. És az életére visszanéz, And then he looks back at his life, és azt mondja, hogy Isten az én pásztorom. and then he says, God is my shepherd. És lehet, hogyha nézzük az életét. And perhaps when we take a look at his life, Lehet, hogy ő volt az a juh, aki mindig elkóborolt. perhaps he was the sheep who always went astray, Aki folyamatosan át akart ugrani a kerítésen. who always wanted to jump over the fence, Vagy neki esett a másiknak. or somebody who picked fights, Akivel mindig csak a gond volt. picked a fight with somebody else, somebody who was trouble. De Isten így is őt tanította, így is pásztorolta. But God was teaching him anyhow. He was shepherding him. A saját maga okozta nehézségei ellenére vagy által is. In spite of or in the difficulties that he himself caused.
De lehetünk azok a juhok, But we can be the sheep akik a pásztor mellett maradnak. who stay beside the shepherd, Akik engedelmesek és nem kóborolnak el. who are obedient and don't wander off. És ez a juh, ez gyarapszik. And this sheep grows. Ennek a juhnak békéje van. This sheep has peace. Ez a juh biztonságban van, nem kell félni a medvétől. This sheep is in safety and he doesn't need to be afraid of the bear. És ez a juh tapasztalja a pásztor, a tökéletes pásztor közelségét folyamatosan. And this sheep actually experiences the proximity of the good shepherd at all times. És ez a mi döntésünk, napi döntésünk, hogy akarunk-e a pásztor mellett maradni, a tökéletes pásztor mellett, vagy járjuk a saját utainkat. And this is our daily decision that we have to make, whether we want to go our own way or we want to follow our perfect shepherd. És a harmadik és utolsó pont. And the last and third point I wish to make Ugye, hogy Efraim és Manassé fordítva kapta meg az áldást. is that Manasseh and Ephraim received the blessing in a reversed order. Efraim volt a kisebb, mégis ő kapta a jobbját Jákobnak. So Ephraim was the younger son, yet he received the blessing through the right hand of Jacob. Ugye József rá is szólt, hogy apám, fordítva vannak az ifjak. So Joseph reminded him like the sons are sitting in a different order. Mondjuk ez teljesen reális, mert a szülők általában összekeverik a gyerekek nevét, hát még az unokáikét is. By the way, this is quite realistic because parents very often confuse or mix up the names of their children, let alone the grandparents. De Izrael azt mondja, hogy nem, ez direkt van így, tudom, hogy mi történik. But Israel says, no, I know what I'm doing. Szóval van egy emberi rend. So there is a human order. Az emberi rend az, hogy az előbb született kapja a nagyobb áldást. And the human order is that the firstborn receives the greater blessing. Ő érdemli, mert ő az elsőszülött. And he is deserving of it because he is the firstborn. De van egy isteni rend, But there's a divine order as well. ami sokszor ellentétes az emberi renddel. And this is often contrary to the human order. És a legnagyobb különbség az isteni és az emberi rend között az az üdvösség kérdésében mutatkozik meg. And the greatest difference between the human order and the divine order is revealed in the question of salvation. Hogy ugye az emberi rend az mindig a teljesítményen alapul. Human order is almost always based on merit. Hogy lehet bejutni az Isten országába? Or performance. How can I make my way to the kingdom of heaven? Vagy hogy tudok bejutni a mennyországba, nirvánába, valhalába, bárhová? Or how can I get into heaven or nirvana or valhalla or wherever? Hogy ugye el kell érni egy bizonyos szintet erkölcsileg. I need to reach a certain moral standard. Vagy hogy jó embernek kell lenni. Or I have to be a good person. Vagy hogy ezt meg ezt el kell végezni. Or I must do this and that. Vagy ezt meg azt kell csinálni, ezt meg azt nem szabad csinálni. Or I must do this, but I'm not supposed to do that. De Istennek a fordított rendjében. But in God's reversed order, Ott van az allator Jézus mellett, there is that thief next to Jesus, akit keresztre feszítettek, és ő semmit nem ért el az életbe. who was crucified and he didn't accomplish anything in life. Még emberi rend szerint is keresztre feszítették. So even based on the human order, he was crucified. És Jézus azt mondja, hogy ma még velem leszel a paradicsomban. And Jesus tells him, today you will be with me in Hogy paradise. ez az isteni rend. That's the divine order. Ez a kegyelem. That is grace. Hogy nem a teljesítmény számít, It's not performance that matters, hanem hogy ismered-e a megfeszített Jézust. but whether you know the crucified Jesus. Hiszel-e abban, hogy ő érted ment a keresztfára? Do you believe that he went to the cross because of you? Hogy hiszel abban, hogy feltámadt? Do you believe that he rose from the dead? A lator se látta azt, hogy Jézus fel fog támadni 3 nap múlva. The thief didn't see that Jesus would rise in 3 days. Mondod-e azt neki, hogy emlékezz meg rólam? Do you tell him, remember me? Mert én bűnös ember vagyok, te pedig nem. Because I am a sinner and you're not. És ez az üdvösség, és ez Isten kegyelme. Because
This is salvation, and this is the grace of És God. ez írja felül az emberi rendet. And this overrides human order. Szóval, ha visszatérünk az eredeti kérdésünkre, So if we get back to our original question, kik vagyunk, who are we? akkor van egy-két válaszunk erre. Then we have some answers to the question. Hogy Isten a pásztorunk. God is our shepherd. Ezáltal van reménységünk bármilyen helyzetben is. And because of that, we have hope in any Hogy circumstance. hitáltal és kegyelemből örökbe fogadott minket. By grace through faith, he adopted us. Nem erőből, nem teljesítményből, nem érdemből, hanem a puszta szeretetéből és a kegyelemből. Not by merit, not because of our deeds or acts or performance, but merely because of his grace. És hogy Isten országa az nem az emberi rend szerint működik. And God's kingdom does not operate according to human standards. És ez így van jól. And that's good the way it is. Azt mondja Péter, aki ugye megtagadta Jézust a legnehezebb óráiban. Peter says, the very same Peter who denied Jesus in his darkest hour. Évekkel később azt mondja. Many years later he says, Ti azonban választott nemzetség, királyi papság, szent nemzet vagytok, Isten tulajdonába vett népe, hogy hirdessétek nagy tetteit annak, aki a sötétségből az ő csodálatos világosságára hívott el titeket, akik egykoron nem az ő népe voltatok, most Isten népe vagytok, akik számára nem volt irgalom, most pedig irgalomra találtatok. but you are a chosen race, a royal priesthood, a holy nation, a people for his own possession, that you may proclaim the excellencies of him who called you out of darkness into his marvelous light. Once you were not a people, but now you are God's people. Once you had not received mercy, but now you have received mercy. És most tartunk majd egy kis szünetet. So now we'll have a short break, Lesznek kis csoportok. and we will have small group discussions. És aki szeretne jönni, bátorítjuk, hogy jöjjön. So whoever would like to come, we encourage you to come and join us. Aki nem, az nem. And whoever doesn't want to come, that's okay as De well. lesz lehetőség arra, hogy beszélgessünk arról, hogy ez mit jelent nekünk személyesen. But we will have an opportunity now to share what this means to us personally. Mit látunk másképpen otthon? What do we Emiatt. see differently because of this at home Vagy a munkahelyen, or at our a workplace barátok között. or among our friends? Ezek nem látható belső dolgok, hogy ki vagyok én. So these are invisible inner things like who am I? De hogy Péter írja, mi látszik ebből a világosságból kifele? But as Peter puts it, what can the world see from this light we have? Szóval most elköszönünk az online nézőktől. So now we are going to say goodbye to our viewers online. Szuper, hogy velünk voltatok. It's great you have been with us. Jövő héten gyertek el személyesen, ha tudtok. If you can, please come along live next week.